A videójátékok elég érdekesen kezelik a halál témakörét. Nyilván egy csomó olyan játék van, ahol a főhős halál, akkor a világ újraindul egy ponton, és gyakorlatilag egy rakás újrapróbálkozási lehetőségünk van. Olyan is van, mint mondjuk a Destiny világa, ahol kifejezetten a sztoriba van építve, hogy a kis parakauzális segítünk minden halálunkkor újraéleszt és halhatatlanok vagyunk, vagy mint a Dark Souls, ahol szintén sztori szerint is kánon minden halál és az utána jövő visszatérés a tábortűznél. Van viszont egy csomó olyan fontos halál a játékokban, ahol akár a főhős, akár egy mellékkarakter végzi be valami küldetését, és haláluk valami fontos sztori fordulatot jelent. És bizony ezek között jócskának ad olyan is, ami hát elég értelmetlen, dühítő, vagy egyenesen hülye halál. Akár olyan halál, hogy könnyen megelőzhető lett volna, akár olyan, hogy a sztori szempontjából jobb lett volna, ha nem, vagy csak később hal meg a karakter. Számos ilyen esetet találunk. Én a mai videóban az Unibet támogatásával összegyűjtöttem a szerintem 10 leghülyébbet. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! Megint tudjátok mi van, olyan témákat ecsetelek itt, amik elég fontos fordulópontok a sztorikban, szóval a következő 10 játékra vagy játék sorozatra vonatkozó spoilereket láthattok, nem mondjátok, hogy nem szóltam. Az első halál előtt még annyit megemlítenék, hogy amikor ez a videó eljut hozzád, én még épp kint vagyok Hollandiában, Rotterdamban, ahol az Unibet jóvoltából streamerekkel közösen ellátogattunk a Twitch-korra, és streameken keresztül megmutatjuk nektek, milyen is ez a nagy rendezvény. Ha érdekel, gyere az Unibet Magyarország csatornájára, ahol a streamek többsége megy, de engem is kövess be, mert Twitchen meg Instagramon biztos mutatok csomó mindent, hogy milyen itt kint. Na de, induljon tényleg a sok hülye halál. Kezdjük is mindjárt egy nagyon fura döntéssel a Ubisoft részéről. Ha a Far Cry kerül szóba, és legendás főgonoszok, nyilván mindenkinek Vaas Montenegro jut eszébe. Nyilván jól is volt megírva a karakter, és erős volt a sztori körülötte, de Michael Mando alakítását sem szabad elfelejteni. Minden adott volt ahhoz, hogy egy igazán emlékezetes, legendás főgonosszá váljon, akit mind a mai napig emlegetünk. Csak hogy nem ő volt az igazi főgonosza a játéknak, csak egy random vezető, akit úgy félúton megülünk. A sztori szerint ugyebár egy csapat fiatal repülőzget, amikor lezuhannak egy szigetre, amiről kiderül, hogy kalózok lakják, az ő vezetőjük Vaas. Mi végül a helyi benszülött harcos törzs segítségével szembeszállunk a kalózokkal és lenyomjuk Vaast. Végig úgy tűnik, ő az igazi főgonosza az egész sztorinak, de nem, van valami random, még gonoszabb maffia megbízó, akivel utána foglalkozik a sztori, és nyilván a neve nem is maradt annyira fenn, mint Vaas. Jó, utána lehet nézni, nem azt mondom, csak hogy mindenki Vaasra emlékszik a sztoriból. És tényleg máig sokan méltatlankodnak, hogy basszus, itt van ez a nagy főgonosz, miért nem lehetett a saját megbízója? Miért nem lehet az, hogy amikor Vaas ellen harcolunk, akkor nem sikerül legyőznünk, megszökik, és utána ahelyett, hogy valami random öltönyös rossz arc haveri körébe férkőzünk be, továbbra is ellene vagyunk. Nyilván így is Vaas marad messze a legemlékezetesebb a játékban, mint ez a Hoyt vagy kicsoda, de mennyivel jobb lett volna, ha tényleg ő a főgonosza a játéknak. A Borderlands széria egyik legjobb világépítős eszköze, hogy még egyes karaktereket az egyes játékban kiválaszthatsz általad irányított főszereplőnek, ugyanezek a karakterek a világ és a lore részeként visszatérnek a következő részben, ahol megint újabb főhősöket irányíthatsz. Ez volt a helyzet a Borderlands 3-ban Moyával, aminek örülhettek is a játékosok, hogy folytatódhatott a Sirén története, ráadásul kap egy új protezsét is, Éva személyében, aki hát na jó, egy elég irritáló karakter volt, és pont azért dühítő és idióta Maja halála, mert egy ilyen idegesítő gyerek miatt történik. Szóval, a játék egy pontján a főhőseink pont visszatérnek egy voltból, amikor Éva kiakad, hogy miért hagytuk őt a hajón. Maja próbálja csitítgatni, ekkor felbukkanak a harmadik rész főgonoszai, a kalipszóikrek. Éva persze kötekedni akar velük, aminek köszönhetően Tyreen magához ragadja, válaszul pedig Maja Tyreen ikertestvérét, Troyt fogja ugyanígy túsz pozícióba. Már majdnem hatékony is lenne a túsz csere, csak hogy Troynak épp az a fő képesség, hogy le tudja szívni testvére Tyreen sziréni erejét. Mint kiderül, nem csak az ő sziréni erejét, Maját is ki tudja szipolyozni, ráadásul annyira, hogy Maja konkrétan porrá hambad. Máig rengeteg kommentet találtam, hogy milyen sokan ki vannak akadva Maja hülye halála miatt, ráadásul a játék tök korai pontján, amikor még sokan azért nézték volna tovább, hogy hova megy ennek a karakternek a sorsa. A Resident Evil széria legendás státuszát kicsit elvesztette a 2000-es években. Igen, a Resident Evil 4 zseniális volt, az 5 egy jó folytatás, de közben a 6. rész, meg a borzasztó filmek azt a gondolatot ébreszthették, hogy leáldozóban van a legendás zombi túlélő horrorjáték csillaga. Míg nem, jött a 7. rész, és egyfajta visszatérés az alapokhoz nyomán újra méltó lett régi nagy híréhez, hogy egy kis intertextualitással éljek. Aztán persze a 8. rész megerősítette, hogy a 7. rész nem csak egy egyszeri félrenyúlás volt, tényleg van még szufla a Resident Evilben, és érdemes figyelni rá. És nyilván mindez köszönhető volt egy új karakternek, akit a 7. részben ismerhettünk meg, Ethan Wintersnek, aki
aztán a 8. rész végén feláldozza magát egy bomba felrobbantásával. És igen, lehet arról beszélni, hogy Ethan valójában már a 7. rész végén meghalt, hiszen a penész már ott megfertőzte őt, de narratíve mennyire szar már, hogy szerencsétlennek a 8. rész végén el kell pusztítani a penészgombát teljesen, és ezzel magát is halálra ítélve, mert ugye ő is már csak a gomba miatt él. Mennyivel jobb lett volna esetleg valami kis remény, hogy a 9. részben még visszatérhet. Nagyon sokak szerint a Resident Evilnek sokkal jobban állt az, hogy olyan főhőst irányíthatunk, aki teljesen váratlanul belecsöppen ilyen horrorisztikus, borzasztó, megterhelő eseményekbe és próbál élve kijutni a végén, nem pedig az, hogy olyan rendőröket, akcióhősöket irányítunk, mint Chris Redfield vagy Leon S. Kennedy. Persze, oké, egy zombis játékban lehet azt mondani, hogy senki sem marad halott örökké, és amúgy minden esély megvan arra, hogy a 9. részben valahogy mégis visszatér Ethan, de jelen helyzetben olyan frusztráló kicsit, hogy a széria újjáélesztéséért felelős főhős ki lett írva 2 játék után. A Destiny 2 Lightfall kiegészítője úgy összességében nem kapott túl pozitív fogadtatást a játékosoktól, sőt, igazából nem is tudom, minek akarom szépíteni. Pont az előző kiegészítőhöz képest egyenesen kaksi-maksi volt. Érezhető volt, hogy a sztori csak egy ilyen átvezető filler epizód a következő nagy kiegészítőhöz, ami jegyezzük meg kurva jó lett, és az egész tele van fura pillanatokkal. Ilyen volt például Rohan karaktere és a Neptunuson megismert neomuniaiak egyik ilyen szuperhős védelmezője. Sosem lett teljesen tisztázva, kik is ők, vagy mit csinálnak, de nagyon szuperek és ezüst szörfökön légdeszkáznak, szóval ja. A 2 megismert közül is szimpatikusabb volt azért Rohan, az idősebb, tapasztaltabb mentor, de neki sem örülhetünk sokáig, mert a sztori vége felé valamiért beugrik egy fegyverbe, a radiális tengelybe vagy mibe, soha el nem lett magyarázva, mit is csinálna, vagy mi értelme van, mert elpusztítottuk, de mindegy, és meghal. És azon az egész halálát a játék egy ilyen hatalmas, lehangoló, gyászos pillanatnak szánja, de most ismerkedtünk meg vele. Semmi kötődésünk nincs hozzá, és úgy általánosságban ez az egész bolygó annyira fura és nem illett a világba, szóval hát senki se tudja annyira gyászolni, amennyire érezted, hogy kellett volna, szóval ilyen nagyon hülye helyzet volt az egész. És akkor a skála másik oldaláról, hogy pont egy ilyen amúgy érzelmileg is megterhelően gyászos halál is lehet hülye, pont azért, mert mennyire gyászos, Cyberpunk. Bárki bármit mond. A Cyberpunk 2077 intrója szerintem zseniálisan van összerakva a játékmenet szempontból, még ha kicsit azért hagy kívánnivalót maga után a tény, hogy hiába választasz 3 előtörténetet, igazából az egész csak egy nagyon rövid küldetés, bejátszás, és aztán mindenképpen ugyanonnan kezdődik az igazi sztori, de mindegy is. A lényeg, hogy belecsöppensz ebbe a világba, ahol a legjobb haverod, Jackie válsz, és együtt vállaltok mindenféle melókat. Az intro utolsó küldetésén elküldenek titeket az araszakak székházba, hogy lopjatok el egy csipet. Nyilván megvan a terv, bejuttok, sikerül oda kerülnötök a chiphez, viszont itt akad némi váratlan helyzet. Most sokkal többet nem akarok spoilerezni, de a lényeg, hogy egy ponton az ablakon át kell menekülnötök, és aztán egy jó 20-30 métert zuhantok mind a ketten a mélybe. Hát nyilván egy ilyen esés nem kellemes, de azért lábon tudtok tovább menni. Csak hogy Jackie folyton szenved, mintha ő sokkal rosszabbul esett volna, mint te, és aztán mire eljutok a parkolóig és beszálltok az autóba, már menthetetlen és kivérzik. De hogy amúgy miért? Van egy rakásgyógyítótárgy a játékban, amivel amúgy mi gyógyítjuk magunkat. Miért nem adhattunk abból Jackie-nek? Tényleg félreértés ne essék. Abszolút értem Jackie halálának narratív szükségességét, és kellett az, hogy az egyetlen barátunkat, az egyetlen támaszunkat, tehát az egyetlen karaktert, aki pozitívan áll hozzánk és nem akar kizsákmányolni, fontos, hogy őt elveszítsük, hogy legyen tétje a sztorinak ezen a ponton, de miért ez a béna kocsiban kivérző sztori? Miért nem kaphatott mondjuk a fejébe egy golyót, hogy értsük, hogy menthetetlen volt a helyzet? Miért egy ilyen apró kis sérüléstől kell meghalnia egy ilyen láthatatlan belső vérzés, amit amúgy 100 ponton meggyógyíthattunk volna így vagy úgy? Ez egy kicsit szerintem hülyévé tette ezt a halálesetet. Deckard Cain legendás alakja volt a Diablo franchise-nak. Az első és második részben is a bölcs segítő szerepét töltötte be, aki segített megmagyarázni a világ furcsaságait, és úgy általánosságban éreztük, hogy ő a nagy varázsló. Tudod, a helyi Gandalf, vagy a helyi Dumbledore. Nyilvánvaló volt, hogy a harmadik részben is ugyanúgy felbukkan, de arra nem számítottak a játékosok, hogy mindjárt az első act végén el is hullik. De ráadásul hogy? Jön a nagy, gonosz pillangós démon, és ráküldi a pillangóit. És aztán a pillangók így jönnek, és kicsinálják Deckard Caint. A nagy legendás varázslót, aki aztán még utolsó erejével összerakja az akkor még rejtélyes idegen kardját, és kinyúvad. Hogy mi van? A legendás Horadrim varázslót pillangók szedték darabokra? Miért nem lehetett mondjuk valahogy, nem tudom, Diablo ostora lecsapja, vagy démonok cibálják a pokolba, érted valami? Miért kell ilyen hülyén megalázóan véget érnie? Oké, már rég foglalkoztam a Kingdom Hearts-szal, és amikor múltkor felhoztam, akkor is sokaknak a fenekébe szorult a bugyi tőle, de most megint fel fogom hozni azt a pillanatot a Kingdom Hearts 2-ből, amikor Goofy meghal.
Goofy! Oké, ez tagadhatatlanul az egyik legviccesebb jelenet a videójáték bejátszások történelmében, ahogy Donald kacsa, Mickey egér és Sora azt hiszik, hogy na geci, Goofy meghalt, akkor most jól megbosszoljuk, és így ott hagyják a hulláját, bazd meg, a jeges sziklák között, semmi méltóság, semmi temetés, semmi, de a legjobb az egészben, hogy a játék későbbi pontján kiderül, hogy ez csak egy ilyen átverős halál volt, mert igazából nem is halt meg Goofy, csak kiütötte a szikla. Tehát még a pulzusát se nézték meg, hogy így mi van, hanem csak feltételezték, hogy oké, az egyik legjobb haverunkat fejbe találta egy szikla, szerintem hagyjuk simán itt a földön, és inkább verekedjünk össze azokkal, akik ezt csinálták. Na, ha van idióta halál a játékokban, akkor ez az. Az Assassin's Creed franchise a kezdetekben úgy tűnt, abba az irányba megy el, hogy van egy jelenkori történet, ahol az első részben megismert Desmond próbál menekülni a modernkori templomosok, vagy hát a Abstergo elől, és közben folyton különböző múltbéli ősének emlékeit átélve próbál meg információkat szerezni az orgyilkosok titkairól, és így fejlődni a jelenben. Az első részben nyilván ott volt Altair, utána Ezio, Hayden Kenway, Raton Haketon, és közben mindahhoz vezették őt, hogy megakadályozza egy hatalmas, földet is elpusztítani képes természeti katasztrófát. Csak hogy kiderül, hogy ez az egész egy csapda, és Desmondnak fel kell áldoznia magát, hogy megmentse az emberiséget, úgyhogy meghal. Ahogy a fórumokat olvastam, sokan egyetértenek velem abban, hogy ezen a ponton az Assassin's Creed modernkori története szétesett. Nem volt egy koherens, egységes szál, ami úgy igazán összekötötte volna a játékokat, minden új cím egy újabb író által kitalált új karaktereket akart bemutatni, és mindig újra meg újra fel kellett építeni két egymással harcoló oldalt, ahelyett, hogy maradtunk volna egyetlen központi szálnál. Na most, azt tudni kell ebben, hogy az eredeti első játékot is szerző Patrice Désilets Ezio történetének lezárása után elvált a Ubisofttól, elsősorban azért, mert úgy érezte, nem kap elég kreatív szabadságot. Az ő eredeti tervei szerint Desmond maradt volna az Assassin's Creed főszereplője, és 5-6 ősének emlékei alapján a modern kori tökéletes orgyilkossá vált volna, és a széria utolsó része teljes egészében elhagyta volna az Animust, végig Desmondot irányítva kellett volna leszámolnunk az Abstergóval és a templomosokkal a modern korban. És tényleg érződik az, ahogy ezt építgették az első két részben és a Brotherhoodban, épp ezért tűnik annyira hülyének a halála a harmadik rész végén, mint hogyha a Ubisoft ki akarta volna törölni az eredeti terveket, de közben úgy, hogy azóta sem sikerült megtalálni igazán az alternatívát a narratívra, szóval, hogy így azóta is egy kicsit ilyen elveszett a sztori. Amikor a Bethesda átvette a Fallout széria jogait az Interplay-től, kíváncsiság övezte az új 3D-s részt, mert mindenki tudta, hogy oké, a Bethesda azért tud jó sztorikat mesélni és jó RPG-t köríteni hozzá, de vajon tudják-e azt a világépítést folytatni, amit annak idején a BlackRock csapata elkezdett? Nos, abban azért általános az egyetértés, hogy a Fallout 3 jó játék lett sztori szinten is, sőt, nagyon sokan igazából itt ismerték meg a franchise-t, meg a világot, szóval nincs is mihez mérni, de ez most mindegy is. Ennek ellenére a másik dolog, amiben nagy az egyetértés, hogy borzasztó hülye és idegesítő halál van a befejezésében, olyannyira, hogy konkrétan az első DLC-vel ki is írták belőle. Na most, mi történik? Az egész játék ugye arról szól, hogy egy bunkerből jövünk ki az onnan eltűnt édesapánkat követve és keresve. Mint kiderül, édesapánk fejébe vette, hogy helyrehozza a külvilágot is, mégpedig azzal, hogy egy háború előtti nagy géppel kitisztítja a Potomac folyót. Folytatjuk is a küldetését, el is jutunk a Jefferson emlékműhöz, ahol már tényleg csak be kéne kapcsolni a gépet, de a szoba, ahol a kar van, borzasztó radioaktív. Úgyhogy feláldozzuk magunkat, bemegyünk, meghúzzuk a kart és meghalunk. De legalább a folyó szép tiszta lett, és a volt Washington környéke megkapja a lehetőséget, hogy újjáépüljön. Szuper! Csak hogy szépek ezek az önfeláldozó sztorik, tényleg, de ez a legorbitálisabb baromság a világon. A játék során ugyanis több különböző olyan társ szegődhet mellénk, akiknek egyáltalán nem árt a radioaktivitás, szóval úgy is meg tudnák húzni a kart, hogy senkinek nem kell meghalnia. Ott van Fox, a szupermutáns, aki a játék egy korábbi pontján már bement helyettünk egy radioaktív szobába, pont azért, hogy kihozzon onnan valamit. Szupermutánsoknak semmi baja nincs a radioaktivitástól. Ott van RL3 őrmester, egy robot, aki arra van programozva, hogy minden utasításodat kövesse, és amúgy se lenne túl
nagy baj a sugárzástól, mégis most ezt megtagadja a parancsot. Ott van Charon, a gól, akit ugye kifejezetten gyógyít a radioaktivitás. De még azt is figyelembe vehetjük, hogyha például gonosz karaktert játszunk, akkor akár bármelyik követőnket megkérhetnénk, hogy menjenek be meghalni helyettünk. Nem véletlen, hogy a Broken Steel DLC lehetővé teszi, hogy bármelyik sugárzásra immunis követőt beküldjük ebbe a szobába, de a Bethesda azért durcás kisgyerekként így beszól, hogy jó van, hát ezzel akkor megfosztod magad az igazi végzetettől, de oké. Hát talán valami kevésbé hülye feláldozást kellett volna a játék végére írni, Todd. De hogy amúgy nem csak a levegőben dumálják, amúgy gondolkozunk már ezen, hogy hogyan lehetett volna ezt megoldani. Egy nagyon egyszerű móddal. Tegyük fel, hogy van az a szoba, ahol a kart meg kell húzni. És amikor ide benyitunk, mi lett volna, hogyha már előtte megyünk egy folyosón, és mögöttünk beomlik a folyosó, és el van zárva az út, és egyik segítőnk se tud odajönni, és tényleg már csak mi vagyunk ott, hogy meghúzzuk a kart. És akkor megmaradhatott volna az önfeláldozás, nem lett volna ez az egész hülye helyzet, na mindegy. És az első helyre ki más is érkezhetne, mint Yoshi. Na most, amikor azt mondom, hogy Yoshi, akkor nyilván erre a kis zöld dinóra gondolok a Mario szériából, de fontos hangsúlyozni, hogy a fajnak is az a neve, hogy Yoshi, és a megnevezett jó barátnak is, tehát Yoshi egyszerre egy karakter, hogyha arról van szó, mondjuk a Mario Kartban, vagy a Mario Tennisben, de egy fajnak a neve is, akiket Mario, hát na, mondjuk ki tisztán, bántalmaz, megaláz, és amikor végzett velük, konkrétan meggyilkol. Igen, nem akarok kertelni. Mario egy abuzáló gyilkos, aki minimális pillanatnyi haszonszerzés érdekében kinyírja a segítőtársait. Kezdve ott, hogy ugye a fejét ütögeti egyfolytában, kinyújtsa a nyelvét, és bár a játékfejlesztői ezt próbálják letagadni a kézikönyvbe helyezett képpel, amin csak mutat Mario, de a játékbeni modellrajzolója elmondta, hogy az ő eredeti ötlete az volt, hogy Mario fejbevágja a kis dinót, de ezentúl is, hogyha egy szakadékban esetleg együtt zuhannak, Mario leszáll róla, és elrugaszkodik a szerencsétlen halálra ítélt Dino testéről, hogy ő még egyet ugorhasson, nem számolva azzal, hogy Yoshi meghal-e vagy sem. Szóval a legindokolatlanabb, leghülyébb és legidegesítőbb halál mindenképpen Yoshié. Hogy lehet ezt tenni valakivel, aki olyan magasságokba segít eljutni Mariónak, mint senki más? Na de Dani, ezt az egész videót így komolyan összeszedted, komoly problémákkal, hogy egy poénnal legyen vége? Igen, mert nem az első videóm így, de őszintén bosszant és értelmetlennek tartom, amit Mario Yoshival művelt, úgyhogy kitartok a véleményem mellett, igazságot Yoshinak! Titeket melyik karakter halála idegesített fel a legjobban? Melyiket tartottátok a leghülyébbnek? Beszélgessünk róla a kommentekben vagy a Discord szerveren, ez linket találtok a leírásban, és ne felejtjétek, hogy ha ezt a videót megjelenéskor nézitek, akkor még kint vagyunk Rotterdamban, a Twitch-konon, és nézhetitek innen az élő közvetítéseket az Univent Magyarország Twitch csatornáján, úgyhogy oda is menjetek bekövetni, de mint mindig most is sokat segít, hogyha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok, követtek mindenféle helyen, TikTokon, Twitchen, Threads-en, Instán, stb. Várlak titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.